Barátok, lépcsőházi közösségek, szomszédok forgatták a nyársra csütötték a szalonnát és a kolbászt a Liszi által szervezett nyár búcsúztató buliban. Az alapanyagot, mint egy batyús rendezvényen, mindenki magának hozta. A helyet és a zenét a Forráspont biztosította. Volt olyan gyerek, aki az iroda nyári napköziét is kihasználta, és ezt az estét is közösségben töltötte. Nagyon jók, mert több mindenkivel meg tudok ismerkedni, meg hogy többet együtt van a család. A felsővárosban élők szerint jó, hogy vannak programok. Egyrészt ki tudnak menni a négy fal közül a szabadba, másrészt szeretik a társaságot is. Nagyon jó, mikor van ilyen műsor, nagyon örülünk neki, úgyhogy, és nagyon köszönjük az egész lakótelep nevébe. Csak gyakrabban kellene. És szerintem mindenki hozzá is járulna, akár egy főzéshez, vagy bármihez. Szalonnasütést már egyszer rendezett a Forráspont Liszi, most lakossági kezdeményezésre szervezték meg. Előfordult az, hogy egymás mellett sütöttek szalonnát olyan emberek, akik azt sem tudták egymásról, hogy ki kicsoda, és kiderült, hogy szomszédok, és azóta nagyon jóban vannak, és segítik egymást a mindennapi életükben. Ezzel a projekttel is az a célunk, és a projekt során megvalósított rendezvényekkel is, hogy az embereket itt kicsit közelebb hozzuk egymáshoz, barátkozzanak, segítsenek egymásnak, a szomszédi kapcsolataik erősödjön, ez maga a projekt célja. Az iroda ezen a nyáron napközit tartotta gyerekeknek, mozgásos programokat rendeztek, vasárnap pedig egészségnapot tartottak szűrővizsgálatokkal, masszázssal.